Mind a kettő. Ebből akkor 45. 360 borjú, ugye? Jó, 360. Akkor 180 vagy de ugye ebből 150. van nyári borjú, tehát 260-70 az eladó most összesen. Ennek a fele üsző, tehát mondjuk 2 tonna üsző, 130. Az jó, az pont jó. Se kevés, se több. Általában 100 szokott is lenni, csak most a főnök nem hagyott, tavaly hagyott, Aha. 50 darabot. Igen. És akkor nem volt csak 900 darab, de most megint 130 van. Ugye abból tudom majd meg, ahány a súly lesz, hogy pontosan menjünk, Pontosan most mérünk. Holnapra tudni fogom már. Nem baj, maximum, ha a listára is kerül, már később. Meglepődtem. Én még mondom, ilyen nincsen. A limuzinok is jók, de a Chevrolet teljesen más. Mint a állat, nyugodt. Elnök is nyugodt. A limuzin bolond, vagy hogy ez... El tud menni majd arra fele is, jó, rendben van. És csak ott is tudtok videózni. Jó, nem sok látszik még, ugye még a felét még bent tartjuk, még azokat nem értük meg a fele. Chevrolet ellenőrzik. Nem baj, importante valami diorus. A borják, azok a borjú fér be oda. Igen, hála Istennek nagyon jó kamerája van, 100-szorosra tudja nagyítani. Igen, épp azért. Egy iPhone? Nem, Samsung. iPhone is szép, de ez tényleg más. Most nem akarom iPhone-osokat bántani, Isten mentsen. Nekem sem volt meg S22-es, mert most azt hittem, azt csinál ilyen. Ez S23. Igen. Vannak ezek a 23-as, a 24-es. Hát igen. Nekem a plusz van, nem a múlva. Nem tudok beletenni 2 SIM-kártyát, még memóriakártyát sem, vagy sokszor kéne memóriakártya, most nem. De nem is baj, mert elletni meg itt kell, és akkor egy győr elég. Abban már nem mindig kell. Én ezt akartam mondani, itt lopas-mopas remélem nincsen azért. Jobban szervezőhető, ha itt ez a kicsit több az fiatalán. Hát ez egyértelmű. És biztonság milyen itt errefele? Mert én azért... Hát ezeket nem merte bántani még senki. Hála jó Istennek. Persze birka lenne, baromfi lenne, akkor megcsapolnák, meg ugye sakálok is vannak, de ugye nem megy neki ekkor állatnak. Ha nagyon kicsi gyönge a bórja, mert úgyis olyan életképtelen, akkor baj van. Azt elkaphatják, de az anyjának is nem mer ekkor állathoz játszani. Nem, de szeret velük újat húzni. De miért nem tartod ilyen, van ilyen török kutyafajta, kangal, az a török fajta, így fehér, olyan, mint a Chevrolet, de nem nagy kutyak. Ja, hát itt ilyen hajtókutyák vannak csak, kisebbek. Teregetni gondolom, vagy meg télen ugye be vannak csukva. Ilyen nappal itt vagyunk nyáron, megelnek, télen meg csukva van. Meg be vannak ugye egy karámban vannak, meg épület, de nem úgy istálóba, csak ilyen épület. Jó, rendben van. Megmozítom őket, jó? Jó, köszönöm. Ne, hagyjad, nem baj. Ne, hagyjad, ne fáradsz ki magadat, mert látszik. Azért kicsit ilyen 2 perces videókat szoktam csinálni, mert régen rövid volt, de és nem tetszik a vevőknek.